A válasz nem lehet némaság. Nekünk kell kimondanunk, hogy merre indulunk, mert a mi nemzedékünk feladata, hogy hidat verjen múlt és jövő közé. Sokan gondolnak naívnak, de meggyőződésem, hogy a jövő társadalma odafigyelő, gondoskodó és felelősségteljes lesz, legyen szó robotokról vagy akár a földünkről. Feltéve, ha elhisszük, hogy tőlünk függ. Egyik kezemben az okostelefon, másikban a bizonytalanság. Ez a Z-generáció jövőképe. Kényelmes időben világra jött Z-generációs vagyok. Azt a jóslatot kaptuk, hogy a mi generációnk lesz az, ami elpusztítja az egész világot. Ez egy címke, amit ránk aggattak, pedig igazán nem szolgáltunk rá. Amikor a saját generációmról kérdeznek, gyakran jut eszembe az a vicc, amikor megkérdezik Pistikét, hogy hová megy, és ő erre azt válaszolja, cseresznyét szedni. De hát tél van, Pistikám, mondják neki. Tudom, sapka, sál. Én azt látom, hogy tanulunk, nem csak iskolában, hanem a hibáinkból, a sebekből, a világból, ami körülvesz. A mai világban a mai fiatalok, a Z-generáció tagjai úgy nőnek fel, hogy szakmák tűnnek el és hivatások születnek, olyanok, amelyekről tegnap még nem is hallottunk. Ebben a gyorsan változó környezetben sokan vallják azt, hogy nem az fontos, hogy mit tudunk, hanem hogy hogyan gondolkodunk. A lexikális tudásomat a posztfaktualitásba hajló világunkba pont, hogy megtámogatja a kritikusság, hogy tudjam, miben lehetek bizonyos. Ha feltesszük a kérdést, szabad-e betörnünk új időknek új dalaival, azt is meg kell kérdezzük, valóban újak-e ezek a dalok? Elhinnék nekem, hogy már az ókori görögök egy szinten tanították a soft és a hard skilleket? Észre kell venni, hogy emberekkel dolgozunk együtt, és egy jó orvos nem csak a testet, hanem a lelket is képes meggyógyítani. A szakmai tudás mellett elengedhetetlenek a soft skillek. Viszont az sem jó, ha egy cég csak a soft skillekre összpontosít, hiszen az alapvető szaktudás is nagyon fontos. Képzeljenek el egy embert, aki tele van tetoválásokkal. Egy csimpánz a bal karján, egy koponya a másikon, temérdek felirat a hátán, egy absztrakt minta a vádlián. Szavak vagy jelképek nem tudják tükrözni, kik vagyunk valójában. Ha csak a múltunkat, a sebeket, az emlékeket tetováljuk magunkra, akkor bezárjuk magunkat abba, akik voltunk. Elhallgathatjuk mindazt, amivel még válhatnánk. A tetoválás sokak számára egy üzenet, egy visszatekintés vagy egy jelkép. Azonban az emlékek nem attól válnak valódivá, hogy tintával rögzítjük őket. Napjainkban a tetoválás megmutatja, kik vagyunk, és milyen történeteket hordozunk. De tényleg csak ennyit tesz hozzánk? A tetoválás nem csupán egy rajz a bőrön. Egy emlék, egy élmény, egy jelzés, egy kudarc, egy siker, egy élet. Minden vonal, minden minta belevésődik az ember bőrének legmélyébe. Mi ez, ha nem édes szenvedés? Igazából minden a nők hibája. Persze, hogy az. Hát nem így kezdődött minden? Egy harapással. Egyetlen apró mozdulattal. Egy nő, aki kérdezni mert. Aki nem elégedett meg azzal, hogy ne nyújj hozzá. Azt mondják, hogy ahol nő van, ott bonyodalom van. De mi van, hogyha ez a bonyodalom hajtja előre a világot? A nő a kulcs, a mozgatórugó, nem pedig a probléma.